Isten. Legalább ilyen jó kimondani azt, hogy figy-firigy. Dicsőség. Például a körömpörkölt. Az én kedvenc szavam a jövendő. A tündérkert. A legelső, ami eszembe jut, az a szeret ige, vagy a szeretet főnév. Tenni. Most így elsőre a mámor szó jut eszembe, mert mámoros hangulatomban vagyok. A kedvenc magyar szavam a hajnal. Csupán, ami arra figyelmeztet minket, hogy mindenki, aki itt él ebben a földi valóságban, bizony hiányokkal küszködik. Boldogság az a szó, amit választottam. Én mondjuk az angyalt mondanám. Zongora. Kedvenc szavom a bizalom. A simogatás. Harmónia. A kedvenc szavam a rózsafüzér. Gyermekáldás. Édesanyám. A szembogár szót választottam. Linoleum. A mi kedvenc szavunk egyértelműen a palacsinta.